És akkor egy thai-box edzést fogok ma kipróbálni, ami amúgy is terve volt, még itt vagyok Tájföldön. Viszont ez még jobban alakult, mert teljesen véletlenül futottam bele ebbe a rögtönzött terembe egy templom mellett. De erről már beszéltem tegnap, úgyhogy a tegnapi Martin elmondja a sztorit. Most pedig mindjárt ott vagyok a teremnél, úgyhogy lássuk. Még egy küldetés teljesítve, mert hogy ahogy jöttem le, kicsit be is sötétedett, kicsit elterelődött a figyelmem, ugyanis éppen csak sétáltam az utcán, és megláttam egy ilyen szentélyt, amiből rengeteg van, szóval fogalmam sincs, hogy miből jött az a gondolat, hogy én ezt most megnézem. És bekanyarodtam, majd elmentem jobbra mellette, amit még annyira se tudok, hogy minek, mivel semmi nem volt ott, csak kukák, meg ilyesmi. Szóval fogalmam sincs, hogy miért mentem be arra, illetve tudom, mert a legjobb dolgok mindig az ilyen helyeken történnek, amikor nem is gondolnád, hogy van ott bármi, és éppen thai-boxoltak ott. Úgyhogy kicsit közelebb mentem, és már integetett is az edző, hogy hát akkor menjek. Akkor álljak be. Úgyhogy kicsit edzegettünk. Teljesen meghaltam ebbe a kb. 20 percbe. Full elszoktam tőle. Úgyhogy tök jó fejek voltak. És egyébként elmondták, hogy minden egyes nap van edzés, és teljesen ingyen van. Szóval egy helyi edző, illetve 2 volt, mert jött később még egy, full ingyen edzi a gyerekeket, mert legnagyobb részben gyerekek voltak. Úgyhogy meg is dumáltam velük, hogy megyek vissza holnap, és nyomok egy rendes edzést velük. Úgyhogy kíváncsi vagyok. Úgy érzem magam, mint a kisgyerek az első nap az iskolában. Battyogok itt a kis hátizsákkal. A Muay Thai, vagyis a 8 végtag művészetét nem csak egy sport, hanem a kultúra része. A helyiek már gyerekkorukban elkezdik tanulni, és sokan közülük profivá is válnak. Ez az, amit kerestem. Nem egy ilyen brutál, modern, nem tudom milyen terem, hanem igazából van minden, ami kell. Vannak zsákok, van pontozó kesztyűk, van egy kis ring, bandázs. Igazából van minden, ami szükséges. Vannak ilyen tök jó gumik, amin a lábmunkát lehet gyakorolni. Úgyhogy tetszik. Kíváncsi vagyok, hogy lesz ma edzés, elvileg lesz. Azt mondták. Úgyhogy most várok. Végül egy 10 perces késéssel mindenki megérkezett. Kezdésnek egy gyors bemelegítés után átismételtük az alapokat, mint az ütések vagy a könnyék használat, és minden sorozat között erősítettünk egy kicsit. Okay, control. Control up. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aztán jöttek a hasütések. Eleinte azt hittem, hogy büntetésként osztogatják a későknek, aztán szép sorban mindenki megkapta. Amikor hozzám értek, aki elsőként érkezett, mint egy túlmotivált turista, rájöttem, hogy ez itt nem büntetés, hanem a bemelegítés része. Power, Tom. Power na. 1, 2, 3, 4, yes. 5, 6, 7, 8, 9, 10, okay. Dígam! Ezután pedig kezdjük fel, és jöhetett az igazi edzés. 3 perces körökben dolgoztunk, mindenki egy zsáknál, vagy akinek nem jutott, ők együtt gyakoroltak, és mindig egy ember volt a ringben az edzővel ütőpárnázni. És persze itt is minden egyes sorozat között 10 fekvő, 10 felülés. Aztán elérkezett az én időm. Az ütőpárnás gyakorlás nekem a kedvencem, mivel itt válik rutinná a megtanult kombináció, és az erődet, illetve az állóképességedet is nagyon jól fejleszti, valamint az edző azonnal tudja javítani az apróbb hibákat a technikádban, és tényleg nagyon durva, hogy egy-egy ilyen javítással hirtelen sokkal jobb lesz a technikád. Vagy legalábbis kevésbé tragikus. Perfect, my friend. Control, hands up. Offside. Bang again. Bang, ร็ว
Good. Hands up, pong, elbow. Rap, thân vào nào. Rap, rap, rap đi. Rap, đi lúc mình trên. Rap, phải. Rap. Rap, perfect. Rap, Ôi! Thêm! Lêu! Persze a szokásos erősítés a két kör között, és egy rövidke pihenő után jöhetett a második menet. Itt pedig rögtön a védekezéssel, elhajlással és a visszatámadással kezdtünk, ami néhol sikerült, néhol nem. Mint ahogy szerintem látszik is, itt már tényleg fél hulla voltam. Általában, ahogy egy mérkőzésen is, itt is 3x3-as köröket szoktunk nyomni, de most elég sokan voltunk, így csak, és ez idézőjelben csak, 2x3 perc volt. Eleve egy kínzás az egész, de tovább nehezíti a dolgot, hogy normál levegő helyett egy 35 fokos párás valamit szívsz be. Ez pedig újra nem tudom, hogy büntetés volt-e, vagy jutalom. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A vége felé közeledve pedig visszaálltam még egy kicsit zsákolni. És a legvégén pedig még egy picit gyakoroltuk a rugásokat. Tényleg nagyon durva volt azt látni, hogy mennyire brutálisan jók ezek a gyerekek. Hatalmas élmény volt velük edzeni, és utána még napokig jártam egyébként vissza. Rengeteg helyen tudsz edzeni itt Tájföldön, és turisták körében is nagyon népszerű, viszont ez azért volt számomra igazán különleges, mert sikerült megtapasztalnom a kicsit talán autentikusabb edzést, ahol helyi edzők, mint mondtam, teljesen ingyenesen tartottak edzéseket a templom mellett. Abból ítélve pedig, hogy nagyon sokan videóztak telefonnal, úgy gondolom, hogy talán én lehettem az első külföldi itt, persze ebben nem vagyok teljesen biztos. Mindemellett pedig minden nap hoztak valami kis finomságot, meg jegesvíz is mindig volt kéznél. Kicsit inkább olyan volt ez az egész, mint egy nagy család. Utolsó napomon pedig elköszöntem tőlük egy nagyon nagy szatyor ajándékkal, de alig akartak elengedni, és megígértették velem, hogy még visszajövök. És azt hiszem, ezt be is fogom tartani. Na de hagyjuk még a következő napi Martint is szóhoz jutni. Tegnap egy ilyen 2 órás edzés volt, és ám bár az edző késve érkezett, megkérdeztem, hogy ma mikor kezdődik az edzés majd, és azt mondták, hogy amikor akarok. Ők ilyen 5 körül jönnek, de ugye ezt lehetett látni a videóban, hogy teljesen ilyen nyitott az egész, nincs bezárva, ott van mindig a cucc, és azt mondták, hogy mehetek bármikor, tehát elmehetek akár reggel is edzeni egyedül, vagy hát lehet van ott valaki, vagy amikor akarok. Úgyhogy ez tök jó, meg ilyen furcsa szerintem így európai szemmel,
De nagyon jó. Úgyhogy megyek vissza majd ma is. Ugye eredetileg ma mentem volna tovább, viszont amikor megtaláltam ezt a tervet, úgy döntöttem, hogy kitolom még pár nappal az itt létemet, úgyhogy hozzáadtam még 2 éjszakát egyelőre. Aztán meglátjuk, lehet még párat hozzá fogok rakni, mert nagyon tetszik. Úgyhogy ez az, amiért tökre szeretem Dél-Kelet-Ázsiát, hogy baromi kedvesek és baromi nyitottak az emberek. És ez itt ebből a sztoriból is látszik, amiről igazából nagyon többet nem tudok mondani. A felvételek azok olyanok lettek, amilyenek lettek. Nem igazán foglalkoztam így a kamerával, csak leraktam valahova, aztán pörgött. Néha volt egy kedves nő, ő néha ide-oda rakocsgatta nekem a kamerát. Rendes volt, de nyilván nem a legjobb szögekből vannak fölvéve kis jelenetek, de nem is ez volt a lényeg. Szóval ez a videó, ez ennyi volt, remélem tetszett, és akkor szokás szerint jövő héten.